Szia! Mostanában egyre gyakrabban jönnek be olyan kérdések hozzánk e-mailbe, amikre úgy gondoltuk, hogy jobb, hogyha nyilvánosság elé tárjuk, mert másnak is hasznos lehet, és sokat segíthet a megvalósításban. Most éppen egy olyan hálátlan feladatot sikerült feldolgozni, ami bármennyire is hálátlan, sajnos előjöhet akárki életében is. Ez pedig az egyéni vállalkozás megszüntetése, hogyha már nincsen más megoldás, tehát már a szüneteltetés és egyéb nem segít, mert a kiadások, költségek többek, mint ami bevételt így el lehet érni. Egy olvasónk annak az alaphelyzete a következő volt: 8 órás munkaviszonyban dolgozik, és eddig mellékállásban végezte a vállalkozását. Mellékállásban ez nagyon jól jövedelmezett neki, mint mellékállás, de ahhoz nem eléggé, hogyha a munkahelyét elveszíti, akkor mint főállás is megfelelő legyen, mert több a járuléka, illetve az egyenlege rosszabb, mint hogyha megszüntetné vagy szüneteltetné a vállalkozását, és munkanélküli segélye lenne. Következő kérdéseket tette fel: tudja-e szüneteltetni a vállalkozás, és a szüneteltetés alatt kap-e munkanélküli segélyt? Ha a vállalkozás visszaadása a megoldás, annak van-e anyagi vonzata, meddig nem lehet újra kiváltani? Visszaadás esetén kap-e munkanélküli segélyt, és megszűnés után mennyi idővel lehet más segélyt kapni? Nézzük az első kérdést. Lehet-e szüneteltetni a vállalkozást, és a szüneteltetés alatt kaphat-e munkanélküli segélyt? A vállalkozást természetesen lehet szüneteltetni, ennek semmi akadálya nincsen. A szüneteltetés lehetséges időtartama vagy egy hónaptól 5 évig terjed. Ez azt jelenti, hogy ha egy hónapnál előbb újra nem indíthatja el a vállalkozását, tehát minimum 1 hónapig kell tartani a szüneteltetésnek, ha már belekezdett, illetve 5 év a maximum, tehát 5 év után nyilatkoznia kell akkor is, hogyha folytatja, tehát nem fog automatikusan folytatódni, hanem nyilatkoznia kell. A szüneteltetés, mint ahogy most már ugye szinte minden ügyfélkapun keresztül intézhető. A következő kérdése az volt, hogy ha a vállalkozás visszaadása a megoldás, annak van-e anyagi vonzata, és meddig nem lehet újra kiváltani. Visszaadás esetén kap-e munkanélküli segélyt. Ha a vállalkozást visszaadja, akkor anyagi vonzata annak nincs, tehát ingyen megszüntethető, illetékmentes. Ha később újra szeretné indítani, akkor abban az esetben, ha újra szeretne kapni vállalkozói igazolványt, tehát maga azt a kis igazolványt kézzel foghatóan, ami eddig volt, akkor 10 000 forint illetéket kell fizetni. Ha azt mondja, hogy elég neki az igazolás a vállalkozásról, ami semmiben nem különbözik az igazolványtól, csak nem olyan szép, mert ez csak egy papír, akkor viszont a vállalkozás újraindítása illetékmentes. Megszüntetni a vállalkozást szintén ügyfélkapun keresztül lehet, és tehát újra megindítani a vállalkozás visszaadása után bármikor lehet. Ugye itt az alapszituáció az volt, hogy ha a vállalkozás megszünteti, akkor munkanélküli segélyt szeretne kapni, mert pont emiatt alakult ki ez az egész helyzet. A munkanélküli segélyt attól a pillanattól elkezdheti igényelni, amikor benyújtotta a vállalkozás megszüntetésére az adatlapot. Ez abban a pillanatban, vagy abban a helyzetben igaz, hogyha hibátlan a beküldött adatlap. Tehát, hogyha később visszadobja az okmányiroda, és azt mondja, hogy ez így nem jó, javítani kell rajta valamit, akkor nyilván a jó adatlap benyújtásának a határideje számít. Van arra is lehetőség, hogy a benyújtástól visszaszámolva 15 nappal megelőzően legyen a vállalkozás megszüntetve, tehát ez azt jelenti, hogy ha mondjuk február 15-én nyújtja be az adatlapot, akkor ő szeretné, hogyha január 31-től szűnne meg a vállalkozása. Ez egyébként le van írva részletesen az adatlapok mellékletébe és a tájékoztatónál. És a következő részben pedig a megszüntetés menetéről fogunk beszélni. Néhány szóban elmondom, hogy kell ezt az egészet intézni. Tehát nézzük a megszüntetés menetét, hogy tudjuk intézni. Ha tudok majd alapozni, de valamiért nem tudok. Na, most sikerült. Tehát a megszüntetéshez szükséges nyomtatványt le kell először is első lépésben töltenünk. A www.nyilvántartó.hu
oldalról. Ezen az oldalon pedig az egyéni vállalkozással kapcsolatos letölthető nyomtatványok címre kell kattintani. Mutatom is az egérrel, hogy ez melyik rész. Itt egyébként kékkel kiemeltem. Hogyha ide rákattintottunk, akkor eljutunk egy olyan oldalra, ahol lépésenként leírja, hogy mik a teendők. Én most abból fogok kiindulni, hogy ez az általános nyomtatvány kitöltő alkalmazás, ez már fent van a gépén mindenkinek, mert ugye manapság már a legtöbb mindent ezen keresztül tudjuk intézni. Az is lehet, hogy ezt az egész megszüntetést a könyvelőd elintézi, ez változó, kinek milyen a könyvelője, mihez ért és mi az, amit felvállal. Tehát megvan ez a nyomtatvány kitöltő alkalmazásunk, ezt feltételezzük. Van már ügyfélkapunk, tehát az okmányiroda keresőt, ezt nem most kell intéznünk. Hát ott tartunk, hogy kiválasztottuk az egyéni vállalkozói tevékenység megkezdésének bejelentését, vagy a változás bejelentést. Mivel mi most egy megszüntetést szeretnénk elindítani, ezért a változás bejelentés gombra kell kattintanunk. Hogyha ez megtörtént, akkor egy olyan oldalra fogunk jutni, ahol felsorolja a megyéket, és ki kell választani, hogy mi éppen melyik megyében vagyunk, mint vállalkozó regisztrálva. Én most azt mondom, hogy Budapestet választjuk, és Budapesten belül pedig meg kell határoznunk, hogy melyik kerületet, példa szerint válasszuk ki a 4. kerületet. Ekkor megjelenik egy kis ablak, amiben jelzi, hogy letölthetjük az adatlapunkat. Az ablakban azt mondjuk, hogy megnyitás, oké, vagy fájl mentése, akkor viszont később külön kell megnyitni. Hogyha ezt megtettük, akkor a nyomtatvány kitöltő keretprogramunkban elkezdi szépen a nyomtatványt telepíteni. Itt tulajdonképpen a tovább gombbal végig kell lépegetnünk ahhoz, hogy települjön ez az adott nyomtatványunk, és hogyha eljutottunk a végéig, akkor meg tudjuk nyitni a nyomtatványunkat. Most én aktivá tettem azokat a betétlapokat, illetve azt az egy betétlapot, amit a törzslap 1 és a törzslap 2 című lapon felül ki kell töltenünk ahhoz, hogy megszüntetést végezzünk. Tehát kitöltjük a törzslap 1 nevű adatlapot, értelemszerűen a kérdezett adatoknak megfelelően, kitöltjük a törzslap 2-t, oda átkattintunk arra a főre, azt is kitöltjük, és kitöltjük a H betétlapot, mert ez szól a megszüntetésről. Ezután kész az adatlapunk arra, hogy beküldjük az ügyfélkapunk keresztül. Az igazolványunkat pedig vagy postán, vagy pedig személyesen be kell, hogy vigyük a okmányirodához. Az, hogy postán vagy személyesen visszük be, azt egyébként ezen az adatlapon jelölnünk kell majd. Azt hiszem, hogy pont a törzslap 2 oldalon szerepel ez, hogy be kell x-elni, hogy postán visszük be a vállalkozóigazolványt, vagy pedig személyesen. Ezzel tulajdonképpen befejeződött a tennivalónk, tehát egy kicsit összefoglalva, letöltjük az adatlapot, kitöltjük a törzslap 1, törzslap 2 H betétlapot, ezt beküldjük az ügyfélkapunk keresztül az okmányirodához, vagy postán, vagy személyesen bevisszük az egyéni vállalkozó igazolványt, és ezzel, ha itt minden hibátlan volt, akkor a mai nappal, amikor ezt elvégeztük, megszűnik a vállalkozásunk, vagy ha jelöltük, akkor 15 nappal előbb már ezt megszüntethettük. Az olvasónk kérésének megfelelően itt most nincs más választásunk, mert a szüneteltetés az munkaviszonynak számít, tehát onnantól kezdve, hogy a fő munkaviszonya megszűnik, a szüneteltetés az főállásba, vagy a vállalkozás főállásba megy át, hiába van szüneteltetve, ez azt jelenti, hogy van munkája, tehát munkanélküli segélyre nem mehet. Az olvasóknak egyetlen egy választása az volt, hogy megszüntette az egyéni vállalkozását, tehát kívánunk neki sok sikert, és reméljük, hogy ez csak egy óvatos érdeklődés volt, és nem lesz rá szükség. Köszönöm szépen a figyelmedet, legyen nagyon szép napot, szia!